Eye Movement Desensitization and Reprocessing mozaik szó, és szemmozgásokkal való deszenzitizálást és újrafeldolgozást jelent. Végül is ez egy traumafeldolgozási technikaként indult. Az amerikai Francine Shapiro fedezte fel, hogy amikor egyszer sötét gondolatokkal a parkban sétált, akkor azt vette észre, hogy horizontálisan elkezdett mozogni a szeme, és ettől a mozgástól egyszer csak megkönnyebbült. Akkor azt gondolta, hogy most valami olyat talált, amit ki kellene próbálni olyanokon is, akik valódi, komoly traumákat éltek át, és az első ilyen csoport, akiken kísérletezni engedték, az a vietnámi háborús veteránok csoportja volt, ahol tényleg hihetetlen eredményeket ért el, és az egyik ilyen híres történet arról a katonáról, aki a kezelés után felállt, és azt mondta, hogy és a háborúnak most vége van. Rendezvényünk célja elsősorban az, hogy ünnepélyes keretek között bemutatkozzon az Egyesület, hírt adjunk magunkról, illetve hogy felhívjuk a figyelmet egy olyan terápiás módszerre, amely hazánkban ez idáig talán kevéssé volt ismert, kevéssé volt elterjedt. Az EMDR az egy traumafeldolgozási technika. A trauma pedig egy olyan esemény, ami megrázó, ami sokkoló, ami az ember feldolgozási rendszerét megzavarja. A normális reakció felborul, és olyan válasz mintázatok alakulnak ki, ami tulajdonképpen az életveszélyre adott reakciója az embernek. Tehát a menekülés, támadás, vagy a freeze, a befagyási reakció. Ezek a reakciók pedig megmaradnak. Információfeldolgozási rendszer nem tud velük mit kezdeni. Én nagy örömmel köszöntöm ezt az ünnepi, megalakuló együttlétet, annál is inkább, mert jól emlékszem, hogy 25 évvel ezelőtt, amikor a Ferenczy Sándor Egyesületet alapítottuk, akkor milyen nagy izgalomban voltunk, és honnan hova jutottunk negyed évszázad alatt, úgyhogy én csak kívánni tudom, hogy legyen sok energiátok. A kezelés a gyors bilaterális stimulációt használja, arra, hogy aktiválja a diszfunkcionális hálózatokat, és egy időben az adaptív hálózatokat is. Ezt pedig úgy érjük el, hogy felváltva gyors ingerlést adunk azáltal, hogy a szemet horizontálisan mozgatjuk, ahogy Shapiro ezt a parkban csinálta, és utána pedig jön, amit úgy nevezünk, hogy az élesre állítás. Kiválasztjuk az emlékből, a traumatikus emlékből a inkább érzelmileg megterhelt képet. Általában egy emlékképet választunk ki, és megpróbálunk egy állóképet csinálni belőle. Ez legtöbbször egy ilyen filmre emlékeztet, egy ilyen rosszul megvágott, zavaros filmre, egy ilyen típusú emlék, abból kiválasztjuk azt a képet, ahol legszívesebben ugye a távirányítóval gyorsan tovább pörgetné. És ott állunk meg. És erre kérjük, hogy gondoljon, és amikor gondol erre az emlékre, akkor ettől az emléktől aktiválódik ez a hálózat. Nem tudják egész pontosan azt a hatásmechanizmust letapogatni, ami ebben érvényesül, de nagy valószínűségek vannak már, hogy mik ezek a háttértényezők, mert a hatásvizsgálatok viszont nagyon kitűnőek, mint ezt hallhattuk. Csak hogy a hatásvizsgálat mögött ugye egy igényes pszichoterápiában mindig kell, hogy legyen egy elmélet, egy személyiség, integratív pszichoterápiában is erről van szó. Kell tudnunk, hogy mi az, amivel dolgozunk, és ennek az a része a pszichoterápia nyilvánvalóan kimunkált része, ami a kapcsolati rész, de az, ami a pszichofiziológiai történés háttér, ez esetben holott egy döntő eszköz. Ugye olyan, mint egy gyorsító az atomerőműben, egy gyorsító, ami hihetetlen, hogy mennyire fölgyorsítja a folyamatokat. Ez egy olyan spontán feldolgozás, ami nem a kognitív, tehát nem az agykérekből jön, nem egy interpretáció, hanem egy megélés, egy aha élmény,
amikor egyszer csak azt mondja valaki, hogy de hiszen én akkor egy gyerek voltam, vagy azt mondja, hogy úristen, hiszen hogyha akkor én csinálok valamit, akkor meghalok, vagy azt mondja, hogy ez a múlt. Akkora különbség van a gyerek lehetőségei és a felnőtték között, hogyha ezt valaki meg tudja élni, akkor be tudja látni, hogy az itt és mostban egészen más cselekvési lehetőségei vannak. És ez az, amit az EMDR-rel el tudunk érni. Hogy a múlt tényleg múltá váljon, és a jelen egy egészen más hely legyen. Amerikában az Amerikai Pszichiátriai Társaság az első helyen említi a traumafeldolgozás, tehát első helyen javasolja. A kognitív viselkedésterápiák mellett ez egy nagyon nagy dolog, mert az a legelterjedtebb terápiás szemlélet az Egyesült Államokban, az egész világon egyébként. A másik az, hogy a világ egészségügyi szervezete is ugyanezt fogalmazta meg, tehát az első helyre teszi a traumafeldolgozásban, és evidence-based-nek nevezi. Tehát ez azt jelenti, hogy itt valódi változásokkal lehet számolni, és bebizonyított, hogy történnek. Nagyon fontosnak tartom azt, amit Judit képvisel, az EMDR terápiát, és biztos vagyok benne, hogy ez igen hasznos és eredményes módszer, és valóban ez a kérdés, amit említett is, hogy hosszú ideig azt gondolták, hogy a posztraumatikus stresszben szenvedő személyeknek a gyógyítása szinte reménytelen, és azután kiderül, hogy mégiscsak vannak eszközök. Körülbelül most már 15 éve dolgozom EMDR-rel. És egy misszió lett a számomra, hogy az embereknek átadjam ezt a tudást. Úgy gondoltam, hogy egy több évtizedes lemaradást próbálunk bepótolni azzal, hogy ez az egyesület megalakult, hogy ezt a terápiát, ezt olyan kezekbe próbáljuk adni, akik tudnak vele bánni, hogy szeretnénk minél tágabb körben elterjeszteni, hogy minden terápiás rendelőben legyen valaki, aki az EMDR szemléletet ismeri. Az EMDR szemlélet az azt jelenti, hogy amit úgy tudtam neked elmondani, hogy te normális vagy, ami veled történt, az nem normális. Tehát az embereket a méltóságukba visszahelyezni, és egyenlővé tenni a többiekkel, magunkkal. Ez a célja végül is ennek az egyesületnek.